Dida, bom, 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 szakajt egyet róla. Két dallal, a Bújbúj zöldággal és egy szabadon választott nótával kellett készülniük idén a gyerekeknek az újvárosi tagovoda dalversenyére. Az intézmény minden évben megszervezi a kicsik körében az énekversenyt, melyre nem csak városunkból, hanem a környékből is várták a dalos kedvű apróságokat. Idén 13 gyerek mutatta meg tudását. Rajta, rajta, leszakadt a pajta, leszakadt a pajta, bemaradt a macska. Minden kisgyermeket várunk valamilyen népi gyermekdallal, ami nagyon kapcsolódik a mi profilunkhoz, hiszen az óvodánknak a fő profilja a néphagyományok őrzése és ápolása, és többek között ezért is szervezzük, rendezzük meg minden évben ezt a kis megmérettetést. Mi a jó hír, a rádió, segulhat a kalapon. Jó a hír, jó a hír, Isten hozott gólya hír. Középső és nagycsoportos kategóriában értékelték a gyerekeket, akik közül a legjobbak oklevélben és könyvjutalomban is részesültek. A zsűri soraiban Katus Györgyné intézményvezető, Csekei Istváné nyugdíjas óvodavezető és Tudás Szilvia táncpedagógus foglalt helyet. Nehéz volt a zsűri döntése, hiszen mindenki nagyon felkészülten érkezett, így aztán úgy döntöttek, hogy külön díjas gyermekeket is választanak, kettő gyermeket. Volt kettő harmadik helyezett, kettő második helyezett és egy első helyezettet választottak. A legjobbnak idén Lakatos Ábel bizonyult, aki az újvárosi óvodából érkezett. Egy életem, egy halálom, vagy te tőled el kell bánom, édes galambom, édes galambom. A Bújbúj zöldág meg a zöld paradicsom. És izgultál? Igen, nagyon. Dallal kifejezhetjük az örömünket, bánatunkat, a dallal megvigasztaljuk a gyerekeket, úgyhogy a mi gyermekeinkről elmondhatjuk óvodai szinten, hogy nagyon szeretnek énekelni a mindennapokban is, úgyhogy nagyon lelkesek, és nagyon szeretnek ezen a versenyen részt venni. A nap végén a gyerekek körbe táncolták a közelgő május 1-i ünnep miatt feldíszített májusfát, majd a csurgó zenekar gondoskodott a közös éneklésről és a jó hangulatról, így a nap végére az összes apróság dalra fakadt.